és egyszerűen egyik reggel így keltem föl, hogy boxolni szeretnék. Milyen gyerek voltál te? Égetni való. Adott problémára a legrövidebb idő alatt a legjobb megoldást kell megtalálni, miközben amúgy meg akarnak verni. A Gleason Gym USA-nak a legöregebb boxterme. Kutatásaink szerint több mint 130 világbajnokuk volt, de amikor megvan a súlyhozás, akkor így minden lemegy rólam, és úgy érzem, hogy jó, megvan, nyertem. Egy vereségből lehet tanulni. Ez egyértelmű, hogy nagyon sokat tud változtatni egy embernek a felfogásán, hozzáállásán. Szóval a boxból pénzt keresni, ez egy nagyon nehéz dolog. MOKA. Magyarok óriási kalandjai Amerikában. Ez hihetetlen. Berki Ferenc, boxoló Fecó. Fecó, tökéletes. Fecónak szoktak hívni. Fecó, igen, általában Fecónak. És itt vagyunk csodálatos New York Cityben. Miért is vagy te most itt? Edzőtáborozni jöttem a Gleason Gymbe. Aha. És van valami hír, amit el tudsz mondani, vagy még ezt nem akarjuk mondani senkinek? Hát hírekről még igazából nem szeretnék beszélni, még ma lesz egy megbeszélés, egy fixálás, de vannak dolgok alakulóban. Én drukkolok neked, mert Én is tűkön ülök igazából, nagyon-nagyon várom, mert úgy érzem, hogy itt nagyon jól sikerült ez az elmúlt 3 hét, és bizakodó vagyok. mik voltak az első benyomásaid itt, amikor beléptél egy amerikai boxterembe? Igazából nyilván ez egy gyerekkori álom volt, szóval elképesztő érzés volt, és ilyen nagyon motiváló, nagyon feltöltött, hogy láttam ott készülni a srácokkal, sok edző, mindenhol aki boxsal foglalkozik, az tudja, hogy megnéz egy ilyen edzős videót, és hogy mennyire más egy hangulat egy amerikai boxterembe, és nagyon jó érzés volt ezt megtapasztalni. És miben más egy edzés, mint Magyarországon? Nyilván alapvetően boxedzés, szóval nincsen olyan óriási nagy különbség, mégis maga az egész atmoszféra nagyon más, és talán sokkal kompetitívabb, és ezáltal sokkal erősebb a fejlődése az embereknek. Szerintem inkább a közeg az, ami húzza itt a boxolókat. Nyilván van valami más technika, stratégia, állóképesség, mert az elmúlt, nem tudom, 70 évben nekik volt 460 akármennyi világbajnokuk. Szerintem Európában összesen nem volt annyi, de most ezt nem tudom pontosan, de hogy inkább ebben a versenyzésben van valami kult szerintem, ami miatt ennyivel jobbak. Meg majd még rátérünk a technikára, mert az nem tudom, hogy ez mennyire így privát, hogy itt egészen máshogy boxolnak, mint Magyarországon. Ez egyértelmű, igen. Hogy erről akarsz beszélni, tudod, hogy inkább ez a közelebbi kisütések, és nem pedig a nagy parasztlengő. Igazából mind a kettő nagyon fontos része a boxnak, tehát az, hogy messziről nagyot ütni, vagy közelről nagyot ütni, ez mind a kettő nagyon fontos. Itt nyilván nagyon nagy hangsúlyt fektetnek a technikára, és egyszerűen ilyen közelről nagyon szűken, nagyon jól mozognak, nagyon, nagyon jó kis apró lábmunkájuk van, szóval de ezek otthon is megvannak, de itt mégis van valami, ami miatt az egész más, és ezt még nem sikerült teljesen megértenem, szóval ezen még dolgozom, hogy mi a nyitja az egésznek, hogy mi a különbség. Tehát látom, de még föl kell dolgoznom ezt az egész itt szerzett tudást, hogy ezt használni tudjam. Itt mire fektetnek mondjuk több hangsúlyt, mondjuk a technikára, a staminára, az állóképességre, az erőre? Biztos vagyok benne, hogy a technikára és a sparringokra fektetik a legtöbb hangsúlyt, viszont ahhoz, hogy erre tényleges választ tudjak adni, ahhoz egy komplett meccsfelkészülést kéne itt megcsinálnom, vagy többet, mert most igazából mi itt a technikára mentünk, és amiket tanultam, azokat majd szépen viszem haza, és házi feladatként kell gyakorolnom, és úgy beépíteni a bunyomba. Mert nyilván ez nem egy olyan, hogy 1-2 hét alatt megtanul az ember, és akkor azt már be is építi a boxba, hanem annak kell idő, azt gyakorolni kell zsákon, páros gyakorlatban, sparringokon, és ennek kell idő, hogy beépüljön.
Én még így nagyon belementünk ebbe a boxos témába, legalábbis a technikába, meg Amerikába, de tudom, hogy hányan ismernek téged, gondolom a boxolók körülben igen, de meséljünk egy kicsit rólad, hogy honnan indultál, mikor kezdtél el boxolni. 2008-ban kezdtem el a pályafutásomat. Édesapám akkoriban már edzősködött, de még nem olyan nagyon komoly szinten, és egyszerűen egyik reggel így keltem föl, hogy boxolni szeretnék, és ez azóta is úgy van. Hány éves volt akkor? Még nem voltam 13. Még nem voltál 12 fél, valahogy így. Egy apukád is egy híres boxedző. Igen, otthon sokan ismerik. Kik voltak az ő keze alatt, rajtad kívül? Hát volt több profi bunyósa is, amatőr versenyzők is, ugye a gyerekkoromban amatőrben, amit végigversenyeztünk, ott volt jó amatőr csapat végig, de olyan világszínvonalon senki nem lett ismert. Szóval te elindultál 2008-ba, most neked hogy állsz te most, mint a rekordok szintjén? 20 győzelmem van, a profiban 20 győzelmem van, egy vereségem és egy döntetlenem, valamint van körülbelül 120 amatőr meccsem. 120 amatőr vers? Igen. És azok akkor nem számítanak persze bele ebbe a... Nem, a profiban nem számít bele. Olyan körülbelül ilyen 20 vereségem van a 120-ba, valahogy így néz ki a amatőr mérlegem. 100 győzelem, 20 vereség. Milyen gyerek voltál te? Én égetni való. Igen. Igen. Mindenki elmondása alapján, amikor mondjuk a családomtól valakitől sikerült élve eljönnöm, akkor így megnyugodtak és egy napig aludtak. Szóval és önveszélyes voltam, azt szokták mondani. Akkor mi beszélgettünk, ezelőtt így mondtad, hogy voltak egy-két ilyen, amiről mondtad, hogy voltak ilyen utcai bunyók, hogy Hát gyerekkorban, de hát az kinek nincs. Nekem. Jó, hát Inkább elfutottam. De nézd meg ezt azért. én azért kezdtem boxolni, ne kelljen futnom. Aztán kiderült, hogy még sokkal többet kell futnom. Elindultunk 2008, 20 nyeresség, vagy 20 20 győzelem. 20 győzelem. Mi hozott, hogy jött ez az amerikai? Igazából nyilvánvalóan ez a kezdetek óta a fejemben van, hogy itt kéne bunyózni, itt kéne készülni, meg ezekhez kapcsolódó dolgok, de az életem ezt nem adta ki eddig, viszont most igen. Ez mennyire privát, hogy jött ez? Hogy téged láttak videón bunyózni, itt egy promóter, és mondta, hogy nekem ez a gyerek kell. Igen, ugye a Törőcsik Dani a Starbox alatt járt ide készülni, és itt beszélt az edzőjével, elküldtem videókat, adatokat, megnéztek, és mondták, hogy ez nagyon jó, és hogy várnak. Törőcsik Dani, respect, shout out to Törőcsik Dániel. Szerintem ő egy nagyon tehetséges Abszolút. amatőr boxoló. De ne is erről beszéljünk. Ő miatt, ő vele jöttél ki ide, ő hozott ebbe a Grayson Gymbe, és már edzetek egy 2-3 hete? Ez a harmadik hétnek a vége. Ez a harmadik hét vége. Milyen kemények itt a sparringok? Hát igazából a jó sparring az mindenhol kemény, viszont itt inkább feladatok voltak sparring közben, szóval amikor bunyóztam, az edző kérte, hogy az itteni dolgokat próbáljam meg leginkább használni, hogy megértsem és elkezdjenek beépülni a bunyomba, szóval az nagyon jó, ha oda megyek és csinálom azt, amit tudok, viszont azzal ugyanott maradok egy helybe. És nyilván itt azon volt a hangsúly, hogy az új dolgokat próbáljam meg forszírozni, és egészen jól mentek. Voltak olyan sparring partnerek, akikkel lehetett látni, hogy nem kedvel téged, vagy erről akarsz mesélni, hogy utána még volt... Nem, itt teljesen rendben volt minden, jó volt az egész hangulat, itt sportolók vannak, boxolók vannak, és ez mindig ilyen, hogy amikor tudod, sparringon találkoznak az emberek, és elkezdenek úgymond rivalizálni, de boxolnak egy nagyon jót, az olyan szimpátiát vált ki nálunk egymásból, és utána mindig beszélgetünk, szóval nagyon jó hangulata van a terem, nagyon pozitív és nagyon motiváló. Ha jól értem, akkor edzésen azért vigyáztuk egymásra, és nincs az, hogy az a nagy háború. Azért férfias küzdelmek vannak, Igen. de a lényeg azon van, hogy mindenki fejlődjön technikailag. Szerinted mikor lehet téged majd itt Amerikában látni boxolni? Év végén vagy
vagy jövő év elején, de ugye itt vízumot kell intézni, az idő, stb. És attól függően amúgy. Én drukkolok neki, és akkor itt összeszedjük a magyar szurkolókat, ugyanúgy, mint Borics Ádámnál is összeszedtük, aztán megyünk utánad. Nagyon jó lesz, tényleg. Elképesztő érzés lesz, nagyon várom. Yeah. Ez milyen Madison Square Gardenben látni tudod a magyar zászlót, meg az embereket. Amúgy nekem mindig a Madison volt a gyerekkori álmom valamiért, nem tudom miért, az volt a kedvenc helyem így a boxmeccsek szempontjából. És nem tudod, hogy miért? Nem, nincsen oka. Pedig ott van ugye Las Vegas, meg mit tudom én minden, de valamiért nekem mindig a Madison volt. Mondjuk azt tudod, hogy nem, ez a negyedik Madison Square Garden, mert mindig átköltöztették. De ez most mondjuk nem is ide tartozik. Nem azért, mert én emlékszem, még a Dempsey fight, az Ja, várjál, ezt nem tudom. Tehát azért most már, mit tudom én, 2008 óta biztos, hogy ez a kis kerek épület ott egy helyben, ugye? Igen. Na, ez még az 1900-as évek elejétől van. Mert volt amiket gondolom te annyira nem követsz, a Jack Dempsey, meg az ilyen fightok. Hát, A 1928-ból. igen, névről tisztában vagyok vele, de körülbelül ennyi. De ha már itt megemlítettem Jack Dempsey-t, kik a te példaképeid? Példaképeim, hát nagyon sok bunyós van, nem is tudnék egyet kiemelni, tehát van nyilván első helyen alapvetően a Roy Jones, de holt versenyben van bele a többi együtt, a Canelo, a Golovkin, Andre Ward, Julio César Chávez, nem tudnék egyet kiemelni, mert annyira szeretem őket, hogy nekem egy szinten vannak, mindegyik más miatt. Igen, mindegyiknek megvan a más technika, ugyanúgy, mint a fociban. A karakterek, stb. És nem tudok valamelyikhez oda tenni egy stabil első helyet. Hogyha ma karakterekről beszéltünk, akkor mit gondolsz Ryan Garciáról? Zseniális. Mint karakter is, mint bunyós is, tehát amit ő így felépített, az elképesztő. Az utolsó meccse előtt, vagy még az előtt láttam, hogy amikor így elment, mint hogyha teljesen így elment volna teljesen bolondba, és utána természetesen volt ez a dopingolós balhé, amiről... Annyira nem szoktam foglalkozni az ilyen pletykákkal, meg nem szoktam követni, valahogy nekem ez ilyen idegen terület, egyszerűen nem érdekelnek az ilyen fölösleges körök. Valószínűleg showműsor része volt, ezt találta ki, hogy ezzel generál nézettséget, és valószínűleg ez be is jött neki. Igen, de pont szerintem ez az, hogy az európai sport és az amerikai sport között elkülönbség, hogy itt nagyon nagy show, marketing van. Igen. Nagyon azért Angliában értik, hogy ez hogy működik, de nyilván nem ugyanaz, mint USA-ba. És igen, tehát itt óriási show műsorokat csinálnak, szóval ez nagyon más világ. Ahogy úgy mondjuk Magyarországon, hogy műbalhék. Igen. Ez zseniális. Igen. Mi az a fogalom, hogy megélhetési boxoló? Te nem az vagy, de mit jelent az? Vannak olyan versenyzők, akik formában tartják magukat, edzenek, és csupán pénzt akarnak keresni belőle. Nekik van egy normális életük, dolgoznak, készülnek, aztán amikor kapnak egy lehetőséget, mennek és boxolnak egy kőkeményet, nyilván pénzért cserébe. És ez mennyire gyakori Európában? Sokan vannak. Nagyon Sokan vannak? Igen. És akkor ebből úgy így olyan, mint egy ilyen második. Egy plusz kereset, igen. Ráadásul formába tartja magát, sportol, azon kívül meg néha kap egy-két óriási verést, és ennyi igazából. És akkor ők, férfias, kemény. Ők előre tudják azt, hogy ki fognak kapni? Túlnyomó részt igen. Tehát az a valószínű, mert feltörekvő, fiatal, kemény bunyósokhoz mennek általában, és azért lehet tudni, hogy mi a várható eredmény. Nyilván előfordulnak meglepetések, de azért tehát szinte 100%-ban nincs meglepetés. És mondjuk mi vagy, ha ilyen meglepetés van ilyenkor? Akkor még akkor egy pár ember a kardjába dől, egy pár ember meg nagyon örül. Ja. És ebből nehéz kitörni, mondjuk, ha valaki, nem te, ha valaki a megélhetési boxoló, és ebből kitör, hogy utána profi lehetne belőle, vagy az ilyen létezik? Hát ők alapból profik, tehát ők hivatásos bunyósok. Szerintem volt már ilyen történet, hogy elindult valaki pénzt keresni, és aztán világbajnok lett, például a Sergio Martinez, ugye ő nem is 20 vagy 22 évesen kezdett el bunyózni, és aztán elkezdte, és
nagyon jól ment neki, aztán világbajnok is lett, szóval vannak ilyenek. Vagy az Arthur Abraham például, ő versenybiciklis volt, és aztán onnan váltott a bunyóra, ő is 18-19 évesen. Aha. Szóval Versenybiciklisből boxoló? igen. Hogy? Hát feltételezem, hogy az eszméletlen tüdőkapacitása az nagyban hozzájárult ehhez, de egy borzalmasan kemény bunyós volt. Nagyon jó volt. Azt megértem, és gondolom, majd fogunk erről beszélni, hogyha valaki küzdősportból megy küzdősportba, hogy mondjuk boxolóból vagy birkozóból az MMA-ba, de az, hogy biciklisből, az érdekes. De akkor beszéljünk arról, hogy sok ember úgy gondolja, hogy minden boxoló milliómos. Szerintem senki nem gondolja így. Nem gondolják Nem. így? Nem, szerintem abszolút nem. Tehát ez, akiket lehet látni a képernyőn, és tényleg sok millió dollárt keresnek, az igen, de ez egy nagyon-nagyon szűk réteg, szóval ha valaki óriás pénzt akar keresni, akkor nem tudom, inkább menjen valami üzletet tanulni, vagy egyetemre. Szóval a boxból pénzt keresni az egy nagyon nehéz dolog. Egy boxoló miből keresi a pénzét, mielőtt ilyen áttört boxoló lesz? Nyilván vannak szponzorációk, meccspénzek, általában ezekből. Valaki dolgozik mellette, én mondjuk tartok edzéseket, tehát igazából ennyi. Mennyi pénzt viszel mondjuk egy ilyen edzőtábor? Hát egy ilyen mondjuk az nyilván sokat, de amúgy alapvetően a minőségi kaja, a tápkiegek, meg az ilyen dolgok nyilván pénzbe kerülnek, szóval egy felkészülés otthon is, ha mondjuk 8-13 hetet kell készülni egy meccsre, 8-10-12, tök mindegy, az nyilván befektetés. De tényleg most beszéltél az ételről. Mit gondolsz az amerikai ételről? Nekem nagyon bejött. Tényleg lehet találni, tehát amúgy ezen kicsit aggódtam, mielőtt jöttem, így a sztereotípiák miatt, de ez nagyon megváltozott bennem, szóval a boltokban rengeteg jó minőségű kaja van, sok hús van, igazából minden van. Nekem bejött. Nyilván lehet venni sok minden finomságot, szemetet össze-vissza, de nyilván ez otthon se jó. Most az, hogy az otthoni és az itteni között egészségügyileg van-e valami különbség a két chips között, azt nem tudom, de szerintem nem is számottevő. Vagy legalábbis te nem érezted? Nem tudom. Ja, értem, mert amit én tanultam, hogy mondjuk a pizza is itt sokkal nehezebb, mint Magyarországon, vagy Olaszországban. Hát az olasznál mindenképp. Hát igen, itt nem ezt a nápolyi formát erőltetik, az biztos. Szóval most itt vagy New Yorkban, erről mesélj egy kicsit, hogy ez az egész, hogy jött. Igazából úgy kezdődött az egész, hogy a Törőcsik Dani, mikor készült a Starboxra, akkor ugye itt is járt boxolni, és kellett küldenem videókat, beszélt az itteni edzővel, úgyhogy következő úton jöttem bele. És tényleg nagyon szépen alakultak a dolgok, nagyon megtaláltuk a közös hangnemet az edzővel, nagyon jól mentek a sparringok, és a stabil, ilyen európai box alapjaimra, hogyha be tudom építeni ezt a laza, könnyed amerikai bunyót, akkor az nagyon hatékony lesz. Nagyon tetszett itt az embereknek, ahogy bunyóztam, és nagyon úgy néz ki, hogy itt komoly dolgok vannak a láthatáron. Legyen így. Mi szurkolunk neked itt. Já, nagyon várom, nagyon izgatott vagyok. Ami engem mindig, tudod, így most érdekel, a box versus MMA. So, tudom, hogy te nem vagy benne az MMA-be. Igen, annyira nem követem az MMA-t, de elképesztőek, szóval rengetegszer boxoltam már rendes boxparingot MMA-sokkal, és alapvetően iszonyat kemények, szóval már azért boxolni is tudnak, fizikálisan nagyon erősek, szóval nagyon komolyak. Mit tud az MMA, amit a box nem tud? Rúgni, földharcozni, egyértelmű. Nem úgy értettem például, úgyhogy most az elmúlt 30 év alatt nagyon följött az MMA, Igen. viszont a box az mindig is szerintem olyan elegáns. Szóval Igen, erről gondolok, hogy szerintem, ha olyan emberek, akik nem értenek a küzdősportokhoz komolyabban, azok nem tudják értékelni, hogy mi történik a földön, földharcban.
ezáltal gondolom azt, hogy a box nézettebb, mert alapvetően szerintem egy szebb mozgás, és elegánsabb, stílusosabb, és talán élvezhetőbb egy olyan szemnek, aki igazából nem tudja, hogy mi történik. És miért keres még mindig sokkal többet egy profi boxoló, mint egy profi MMA-s? Mert szerintem 10-szer, vagy valamikor 100-szor is többet keres. Hát, ja, nézzük mind a kettőnek a legmagasabb szintjén. Az egy jó összehasonlítási alap? Igen. Vagy nézzük a középszerűeknél? Mert mindenhol többet keresnek Persze. alapvetően. Maga a meccspénz. Tehát az, hogy mit tudom én, showman, és van 32 millió követője, egyértelmű, hogy azt keres jobban. Alapvetően normál alapbunyósoknál a ökölvívók jobban keresnek. Nem tudom, talán a múltjához lehet köze, hogy a boxnak az elmúlt, nem tudom, 100-120 évben ugye óriási nézettsége volt. Az MMA meg egy viszonylag úgymond új sport, szóval lehet, hogy van 30 éve, de mióta van körülötte igazi nagy hype. Nyilván a Conor McGregor nagyon megdobta, meg előtte is voltak, de nem volt ugyanaz az átütő nézettség mögötte, mint a boxnak már nagyon régóta. Szóval valószínűleg az MMA-sok is nagyon sokat fognak, vagy hasonló szinten sokat fognak keresni, mint bármelyik top kategóriás bunyós, csak feltételezem, hogy idő kell neki, hogy így fejlődjön. Tehát a boxot nézik, nem tudom, 120 éve, és plusz, nem tudom, 2000 év, az MMA meg viszonylag új. Szóval lehet, hogy a boxnál szükséges lesz konkurenciára, mint például most az MVT, a Jake Paulnak a promóciója, vagy az MMA-nál a Jake Paul és a Netflix megy a UFC ellen, mert a UFC az mindig is hírhet volt arról, hogy nem fizeti meg annyira, azt hiszem 5-10%-át a bevételnek, az 5-10%-át kapják meg a sportolók, és ha leveszed a toppokat, akkor még annyit sem. Ellenben boxban sokkal többet. Ha lesz olyan konkurencia a UFC-nek, ami a bunyósok minőségében is annyira jó, mondjuk nyilván a többi is, tehát mit tudom én, a Bellatorban is nagyon jó bunyósok vannak, viszont nem tudom, szerintem tehát nézettséget kell generálniuk, ahhoz egy Jake Paul megért. Tehát amikor megnő a nézettség, akkor nyilván vele együtt a kereset is nőni fog. És biztos, hogy maga az MMA-nak nagyon jót fog tenni, ha van még egy olyan liga, mint a UFC, és akkor lesz az szerintem kb. Mint az, hogy ez WBC világbajnok, ez WBO, stb. És akkor lehet csinálni nagy meccseket. Na, a UFC a legnagyobb liga, az egy, de ha van mellette még 3-4 ugyanilyen erős, akkor ott komoly találkozókat lehetne összehozni. Valószínűleg nagyon mozgatná az embereket. És ha már így összehasonlítottuk az MMA-t a boxal, akkor beszéljünk most, hasonlítsuk össze a férfi boxot a női boxal. Hogy neked mi a véleményed a női boxról? Hát óriásit fejlődött az elmúlt években, szóval tehát régen majdnem nézhetetlen volt. Viszont most már olyan szinten iskolázottak és kemények, és elképesztő lett. Tehát olyan női bunyósok vannak, hogy egyszerűen nem is értem, hogy ez hogy történhet. Tehát erősek, bátrak, ütnek, technika is megvan, nagyon rendben van. Ezt csak hallottam, én kíváncsi vagyok ezekre, de nem vagyok egyáltalán szakértője. Amit én olvastam róla, az állítólag azért van, mert nekik rövidebb a menetek, és ők mindent beleadnak. Ők nyomják ezzel elő, ők mennek neked, mint egy mérgezett egér. Ha meg van egy boxoló, ha pedig egy rendes férfi box, akkor ott pedig az idődet időzített, hogy mégis nagyobb menetek vannak, hosszabbak. Nyilván a férfiaknál összességében nagyobb a rizikó, tehát ott nehéz úgy rohangálni, hogy tehát van rizikója annak, hogy nagyon gyorsan sokat akarsz ütni. Feltételezem, hogy a női boxolók nagy részénél ugye nincs meg az a nagy részénél nincs meg az átütő erő, szóval kicsit többet lehet dolgozni bátrabban, de hát attól függetlenül óriási harcosok. Megint olyan dologról fog mesélni, ami teljesen nem ide tartozik, de ide tartozik. Szabó Franciska, a.k.a. Sina Bátri, most volt nemrég a mérkőzése, és ő azokhoz tartozik, aki nagyot üt. Igen.
És Kemény, nagyon kemény. te imádjuk a Franciskát, szerintem ő egy nagyon... Zseniális. Nem is értem, hogy honnan van ez az erő. Elképesztő. Tudod, emlékszem, amikor velem kezet fogott, mondom, hú, hallod? Tudod, veled sem kecózok. Jó, beszéljünk egy kicsit a jó promo, mert hogy beszéltünk itt a pénzről, és a jó promoterekről, hogy ki az a jó promoter, vagy mit nem lát a néző, amit egy promoter csinál. Hát nyilván óriási showműsort kell szerveznie, nagyon jó meccsekkel, nagyon jó párosításokkal. Ez az ő dolga. Arról is beszéltél még nekem, hogy olyan meccseket hozzon össze, ami téged előre visz a karrieredben. Ja, hogy a magam szempontjából azt hittem, hogy alapvetően egy Hát alapvetően, promoternek oké, a dolga. akkor úgy kérdezem, hogy a te szempontodból hogy látod, hogy ki a jó promóter? Egyértelmű, csak olyan meccsek, amikkel lehet szépen előre haladni. Olyan meccseket tud létrehozni, ahol lépésről lépésre lehet haladni. Hogy mindig mész felfelé, és inkább Igen. legyen egy kis rizikó, hogy ne gyengébe, hanem akitől tudsz építeni. Mennyire fontos az, meccset nyerjél, mert vannak, tudod, valahol el is kell veszteni. Valamikor egy veszteség többet ér, mint mint egy nyereség. Mennyire fontos az a boxban például, hogy Hát egy bizonyos szintig nagyon fontos, ez egyértelmű, tehát csak úgy lehet előre haladni, meg jó meccsekhez jutni, hogyha az ember nyer, viszont egy bizonyos szinten, tehát a Manny Pacquiao is kikapott, a Canelo Álvarez is kikapott, a Floyd Mayweather nem kapott ki, de hogy szerintem pont ez a dolog egy kicsit, hogy mondjam, tehát ott boxolnak, az egyik veszít, teljesen mindegy. Attól függetlenül az ő eredményei senki nem veszi el. Ha nyer, akkor meg még magasabbra emelkedett, szóval szerintem semmi nincs abban, hogyha valaki ott veszít. De a győzelem nyilván az sokkal jobb. Persze. Most megint lehet, hogy most én is kapok tőled egy balegyenestét, hogy sokat beszélek az MMA-ról. Most pont azért gondolok, mert most volt nemrég az Fehérházban az MMA mérkőzés, és Ilia Topuria sokkal nagyobb esélyes volt, mint Gaethje. Valahol hatszor az egyhez esélyese volt. Gaethje mégis megverte, de szerintem ez azért jól jött Topuriának, mert ha ebből föl kell, akkor tanulni fog belőle, hogy mert ő volt az a tipikus, aki mindig előre ivott a medve bőrére. Szóval már előző nap Igen, ő már ünnepelt. A meccshez nem tudok hozzászólni, mert nem láttam. Persze. Igazából a bunyósokat csak névről ismerem, de nem tudom, hogy milyen bunyósok. Viszont tehát egy vereségből lehet tanulni. Ez egyértelmű, hogy nagyon sokat tud változtatni egy embernek a felfogásán, hozzáállásán, de ugyanakkor pozitív is lehet, szóval úgy értem, hogy pozitív, hogy nem feltétlen ilyen változás kellett neki, hanem mondjuk csak egy nagyon jó mérce volt. Mert én mindig azt mondom, tudod, hogy néha pofonokat kell kapni azért, mert ha mindig minden bejön, akkor nem fogod érezni a pofon erejét, akkor sokkal nehezebb lesz, ha valaki, most nem kell szó szerint érteni, hogy ha pofonokat kapsz az életben, akkor sokkal jobban fogod élvezni a nyereséget, mint ha csak nyersz, és kapsz egy pofont, akkor utána össze is Hát tudsz ez esni. egyértelmű, Szóval. tehát az élet erről szól, hogy ezeken a pofonokon, gödrökön, akadályokon folyamatosan tovább kell haladni, és teljesen mindegy, hogy éppen mi van, akkor is menni kell előre. Szóval csak hát ez egyértelmű, igen, egyetért. Mennyire fontos a kapcsolatépítés, főleg itt Amerikában, Legfontosabb. hogy ezt most ahhoz visszatérve tudod, hogy kikkel tudsz majd harcolni, vagy kikkel tudsz majd verekedni. Legfontosabb. Nem tudom, hogy arról lehet-e beszélni, hogy az a gym, ahol te vagy, hogy az egy milyen gym, vagy milyen promóció, arról Persze. lehet-e beszélni? A Gleason Gym USA-nak a legöregebb boxterme, körülbelül 100 éves, elképesztő nevek edzettek ott. A kutatásaink szerint több mint 130 világbajnokuk volt. Mohamed Ali edzett itt így a régiek közül, a Mike Tyson, Jake LaMotta, azt hiszem, hogy Jake LaMottának a kis fedeles labdája még mindig ott van, amit ő ütött. Nyilván azóta azt hiszem 2-szer költöztek az első helyszín óta, de maga a terem, az üzemeltetés az ugyanaz maradt, és ez egy nagyon-nagyon híres terem.
világhírű. És milyen érzés ilyen helyen edzeni? Így belegondolsz, hogy itt volt a Muhammad, itt volt Tyson. Filmben illő érzés, tényleg. Tehát olyan, mint hogyha egy filmben látnám magam. Nagyon tetszik a teremnek a hangulata, szeretem ezt a régi, igazi boxterem szagot, ahol érződik a munka. Nagyon, nagyon tetszik nekem ezt a sok képet, aki kim van A-tól Z igazából, a régitől az újig, mindenféle bunyós, a plakátok. Otthon érzem magam, nagyon jó. Nagyon sokan azt gondolják, hogy a boxolók buták, mert ő agresszív, de szerintem a boxolás, vagy a box, vagy az ökölvívás egy nagyon intelligens sport. Mert azért erről mesélj egy kicsit, hogy Ez egyértelmű, tehát nyilván azért működik, mert mindenhol vannak buta emberek, de alapvetően az, hogy valaki már csak középszerű legyen, feltételezem, oda kell egy jó probléma megoldó képesség, ami amúgy meg az intelligenciával nagyban összefügg, szóval egy adott problémára a legrövidebb idő alatt a legjobb megoldást kell megtalálni, miközben amúgy meg akarnak verni. Oda kell azért agymunka. Szóval ez tulajdonképpen egy mentális, ez a sport nagyon mentális sport is, nem? Teljesen. Tehát Hogy- nyilván rengeteget kell edzeni, rengeteget kell készülni mindenféle fajta szempontból, tehát nem csak az edzésen, hanem a civil életben is. Viszont ha mentál nincs rendben, akkor a világ összes edzését megcsinálhatod. Nem fog működni a dolog. Mikor érezted a legnagyobb nyomást egy meccs előtt, mondjuk mérlegeléskor, az öltözőben, vagy amikor megszólal az első gong? Én igazából ilyenkor már teljesen nyugodt vagyok. Nyomás az inkább a felkészülési időszakban, hogy közeledik a meccs, a forma, hogy jó legyen, tehát inkább ezen van, de amikor, hát meg ugye nyilván a súlyhozás az nagy teher, de amikor megvan a súlyhozás, akkor így minden lemegy rólam, és úgy érzem, hogy jó, megvan, nyertem. Túl vagyok a nehezén, úgymond. Nyilván a meccs még hátra van, de a mérleg az egy óriási ellenfél, azt mindig legyőzni, és ha az megvan, akkor már érzem, hogy jó vagyok, minden rendben van. Szóval én magán a boxon azon nem nyomom magam, sokkal inkább amíg készülök, hogy a forma jó legyen, az nekem egy stresszesebb dolog. Amikor mondtad a súlyhozást, mit lehetne ezzel csinálni, hogy ne kelljen ezt csinálni? Mert szerintem Nincs olyan. Szerintem ez nagyon egészségtelen. Nagyon egészséges. Egészséges Hogy ne lenne egészséges? a súlyhozás? Igen. Ezt miért mondod? Miért a böjtölés nem egészséges? Oké, de ha most te vagy, pánba tudom mondani, ha vagy 185 pán, és le kell menned 155-re, 15 kiló, és utána azt 15 kilót visszavinni, szerintem magát az agyadat nem tud annyira hidratálni, és ezért van az, hogy azt mondják magyarul, az agyrázkódás, meg a CTE, meg az ilyenek. Szóval én ebben Igen. mondom, hogy nem egészséges. Tehát Oké. Az éhezés az alapvetően egészséges. Egyetért. Viszont amikor ugye a vizet kell leadni magadról, az nem annyira egészséges. Tehát 3-4 kiló könnyű, 5 kiló belefér, de ha vízből szeretnél 7-8 kilót lefogyni, akkor az nem a legjobb dolog. Tehát nyilván ezt jól kell csinálni. Tehát nekünk, akik ezt csinálják, a szervezete megszokta, hogy 3-4 kilót vízből úgy adunk le, hogy észre se vesszük igazából. Egy más ember, akinek ezt a szervezete nem szokta meg, ő valószínűleg miközben nem iszik, felborulna a szaunába. Mi utána elmegyünk futni, elmegyünk edzeni, és este, ha van szerencsénk, akkor egy 2-3 deci vizet még ihatunk. Tehát ezt meg kell szokni. A vízhiány tényleg nem a legjobb dolog a világon, de ezt rövid ideig csinálod. Tehát az összes többi életmód ezzel karöltve, hogy van ez a kis vízből való fogyás is nagyon egészséges. Az éhezés az semmi. Ráadásul én nem tudnám elképzelni, hogy úgy menjek el egy meccsre, hogy előtte nem éheztem. Szóval nekem van egy ilyen teóriám, hogy az éhezés, meg a szomjazás, az egy olyan emberi ösztönt vált ki, hogy neked muszáj menni és csinálni kell a dolgot. Szóval én úgy érzem, hogy az éhezéstől és a szomjazástól vagyok kész a meccsre mentálisan. Tehát, hogy átlök egy ilyen vadász állapotba, vagy valahogy hogy mondjam, szóval, hogy nyilván kihoz olyan ösztönöket, olyan érzéseket az éhezés, hogy
hogy eszedbe jut, hogy kéne menni valamit csinálni a kajáért. Amikor előbb mondtad, hogy még miatt a meccsnél már nincs semmi, de volt olyan ellenfél, akitől tartottál, akitől féltél? Nem, félni nem. Félni nem? Nem. Az, hogy valaki jó és jól bunyózik, az egy dolog, de nem. Mert ez is a Embertől mentális. nem. Persze. Mert én is a Tyson-t hallottam, ő azt mondta, minden egyes meccs előtt, tudod, ő félt, de amikor... De nem az embertől. Igen, csak a meccstől. Mert bármi történhet. Igen. Ő olyan típus volt, ő úgy kattant át harci üzemmódba. És amikor Én inkább nyugodt vagyok. mert amikor már ment ki, akkor azt mondta, hogy ő ezt teljesen elfelejtette. Igen, mert átkapcsolt az agya. Hm. Őt azok az érzések állították be a harci üzemmódba. Oké, neked mi jár a fejedbe az első ütés előtt, amikor megszólal a gomb? Szerintem én totálisan úgymond üres vagyok. Bemegyek, állok, szeretem megkapni az első ütéseket, hogy fölteszem a kezem, üt egyet, kettőt, akkor igazából már teljesen megnyugszom. Hiába érzem azt, hogy mondjuk ez úgy üt, mint a villámcsapás, vagy hogy ennek nehéz keze van, vagy éppen semmi különös. Megnyugszom, mert tudom, hogy mire számítsak. És onnantól kezdve nem az van, hogy jó, majd meglátjuk, milyen lesz, akkor föltérképezem, hanem egyszerűen elkezdődik ez a föltérképezés, és az onnantól könnyebb az egész. Ja, erről már hallottam, hogy a meccs közben oké, látom, és akkor úgy ki tudod találni. Onnantól sokkal jobb, igen. Akkor tudom, hogy mire vigyázzak, merre fele kezdjek el próbálkozni, milyen stratégiát használjak, szóval amikor elkezdődik, az egy nagy ilyen feltérképezés. Amikor kint vagyok ilyen meccseken, akkor mindenki, az egész aréna üvölt, és ebből te hogy tudod hallani az edzőt? Hallod? Hát, mert igen, persze, hát azt célzottan nekem mondják, az átjön, ott van a ringsoroktól, hallatszódik az, persze. Mert ez nekem mindig, hogy én nem értem, hogy az hogy lehet, mert mindig kiabálnak be, és csak én nem értettem, hogy az hogy tud azt úgy elszeparálni. Simán. És akiket ismerek, nekik a hangjukat még a nézőtérről is felismerem. Szóval hallom, hogy éppen ki kiabált be valamit. Ha nyilván nem annyira ismerem, vagy nem úgy veszem, tehát nem annyira ismerem, akkor nem tudom ki volt, de felismerem az emberek hangját meccs közben. Gyors kérdések. Tyson vagy Ali? Tyson, Canelo vagy Crawford? Canelo, Canelo. Kivel boxolnál legszívesebben most? Conor Benn. Ki ütött meg téged legkeményebben eddig? Nem emlékszem. Bár Olyan kemény volt, hogy elfelejtettem már. Nem tudom, sokan. Háttérbe attól, hogy csak azt mondja, a feleséged. Na, igen, a feleségem. Mit szeretnél, mire emlékezzenek 20 év múlva rád? Én lettem a világbajnok. Megkérdezem az utolsó kérdést, ami mindig ugyanaz, hogy miről nem beszéltünk, de szerinted fontos lenne kérdezni, fontos lett volna megkérdezni tőled, viszont miatt erre válaszolsz, elmondom, hogy 51%, aki minket néz, az nincs feliratkozva, szóval légy szíves, tegyétek meg, itt alul meg tudjátok tenni, lájkoljátok a műsort, osszátok meg, ez nagyon sokat segít nekem, vagy nekünk az algoritmusban, hogyha ezt megteszitek, akkor több helyre el fog jutni a műsorunk, minőségi műsorokat fogunk tudni csinálni, és talán még az Attila is tud fizetést kapni majd egy idővel. Szóval. Szerintem mindenről beszéltünk. Mindenről? Mindenről. Jól van. Köszönöm szépen. Nagyon szépen köszi. Én már nagyon várom az első amerikai mérkőzésedet. Én is nagyon várom, olyan izgatott vagyok. Itt leszünk, és az egész magyar diaszporával itt fogunk szorkolni az első sorban. Köszönöm szépen. Óriási lesz. Nagyon szépen köszi. Köszönöm.